Buongiorno! Szervusz! Mi újság, Bálint? Ja, minden frankó, minden laza, csak sajnos az olimpián nem olyan laza a szituáció. Kis botrányban beszéljünk róla majd. Beszéljünk. De aztán beszélgetünk a tudás alapú gazdaságról is. Az jó, az fontos. Igen, legyen az bárhol is. Így van. Illetve megérkezett a jövő. Na, milyen jövő? Majd elmondod. Majd az abszurd résznél beszélünk még többet róla. Így van, de előtte egy új magyar kutyafajtáról is be fogunk számolni. Mondjuk. Rendelünk és kezdünk. Vágjunk bele. Öblögessünk el, ne essünk. Na, mesélj, Bálint. Botrány van az olimpián, úgy hallottam. Ezt a témát hoztad mára? Igen, mert ezt egy fontos témának tartom. Szerintem nem kell nagyon bemutatni, hogy miről van szó. Nyilván mi is az algír boxolóról beszélünk, Imane Khelifről. Nem akarom nagyon hosszúra húzni, mindannyian ismerjük a történetet, az egész világot végigjárta, és úgy gondoltam, hogy egy kicsit beszéljünk a tényekről, mert az sajnos a közbeszédben nagyon nem kap szerepet, hanem csak az utálkozás. Mindegy, hogy melyik országról beszélünk, és úgy gondolom, hogy jó lenne egy kicsit ezt más megvilágításba helyezni, és egy kicsit tisztázni, és talán a mi nem létező szakértelmünkkel felgöngyölíteni, hogy mi ennek az egésznek a háttere. Könnyelítsük fel. Nos igen, hát akkor kezdjünk neki, játsszuk el a Sherlock Holmesot. Szóval Imane Khelif, ugye egy 25 éves boxoló hölgy. Első érdekességnek azt tartom, hogy ő már a 2020-as Tokiói olimpián is szerepelt, de akkor nem nyert, vagy nem volt ennyire eredményes. Érdekes módon egy szó nem is esett az ő különleges helyzetéről, és ezt a különleges helyzetet akartam mindenféleképpen egy kicsit megvilágítani. És nagyon sok minden terjed az interneten, nagyon sok tudományos megközelítés van. Én egy dolgot szeretnék mondani, és ezt szeretném leegyszerűsíteni, hogy mindenki megértse, ilyen köznyelvűen. Szóval Imane Khelif puncival született. Tehát nő. Igen, és ráadásul egy olyan országban született, Algériába, ahol a transzexualitás nem is elfogadott, viszonylag konzervatív országról beszélünk. Hát igen. Ők nagyon egyszerűen nézik ezt a történetet, mégpedig úgy, hogy a fiúknak fügyék van, a lányoknak meg punciuk. Rég nagy bölcsesség az Ovisaruból, így van. így van. És ők igazából ebből nem is nagyon csináltak problémát, ők valahogy úgy vannak ezzel, hogy van egy algír emberke ott náluk, van egy állampolgár, aki nőként született, de egy genetikai rendellenesség miatt a tesztoszteron termelése nagyon durván beindult a pubertás korban, és ezért most igazából férfinek néz ki, és a fizikuma is kvázi megegyezik egy férfi fizikumával, javarészt leszámítva a szaporító szerveket. Igen. Ugye, és ezt azért tartottam fontosnak elmondani, mert tele van az internet olyanokkal, tehát ezt te magad is láttad. Igen, azt olvastam, hogy a nők nem is termelnek tesztoszteront, ez tény ugyebár, hát rohadtó nem tény, mert hogy minden nő termel tesztoszteront, mellékvesében például, és ez fontos a csont és izomzat működésükhöz, meg energiaszinthez, szexuális vágyhoz, tehát ilyen fake newsokkal kár egyébként érvelni, tényleg. Ezt én sem értem, hogy ez a sok 10-100 millió genetikai szakértő világában. Jó, hát mi mindenhez, amúgy is mondjam, értem, ez világméretű probléma, de nyilván mi mindenhez is értünk. Genetikához, gender témához is, mindenhez is értünk. Úgyhogy ezt mi jobban tudjuk, mint egyébként szegény algériai nő, aki ezzel született, és ezzel él már hány éves a nő? 25, azt hiszem. Azt már 25 éve ezzel él, mi jobban tudjuk. De jobban tudjuk az Olimpiai Bizottságnál is egyébként, hogy mi itt a teendő, és hogy most milyen kategóriában boxolhat, vagy milyenben nem. Mindenhez is értünk. Ez pontosan így van, ahogy te mondod, és itt egy nagyon érdekes dolgot találtam felfedezni, amiket így olvasgattam az interneten, meg hallottam, hogy talán ez az egész igazából nem is a gender propagandáról szól, és nem is a populizmusról szól, hanem inkább gazdag, öreg embereknek a játékáról, legalábbis az interneten terjednek ilyen hírek, de hát nem hírek, hát erről azért többször szó volt már, hogy a Nemzetközi Olimpiai Bizottság és a Nemzetközi Boxszövetség már évek óta konfliktusban vannak egymással különböző ügyek miatt. Nem, nem emiatt. Korrupció, az egyik azzal vádolja a másikat, hogy korrupt. Szerintem mind a kettő korrupt nyilván, de ez most igazából teljesen lényegtelen. És az egész úgy hiszem, hogy ez megint egy hatalmi játszma volt, ugye a Nemzetközi Boxszövetség a világbajnokságon eltiltotta Imanét, az Olimpiai Bizottság meg jóvá hagyta, de mint mondom, itt egy érdekes pont, hogy ő már 2020-ban is szerepelt. És akkor a kutyát nem érdekelte. Pontosan, tehát akkor nem volt ebből akkora botrány. Ugye ez azért lett botrány, mert végül is a Nemzetközi Boxszövetség tavaly őt eltiltotta egy gender tesztre hivatkozva. És itt most szeretném azt a dolgot egy kicsit megvilágítani, mert nyilván mindenkit az érdekel, hogy kinek mi a véleménye arról, hogy most akkor ez helyes vagy helytelen, ahogy eljárt az Olimpiai Bizottság, vagy ahogy éppen a Nemzetközi Boxszövetség annó. Megmondom őszintén, hogy így néztem a meccseket, és mint amatőr boxoló, azt kell, hogy mondjam, hogy én úgy hiszem, unfair az a fajta fizikai előny, amivel rendelkezik, ami egy genetikai rendellenességből fakad. És a helyzet az, hogy erre egyébként
a mai napig nincsen semmiféle speciális megoldás. Ugye a Nemzetközi Bokszövetség a gender tesztet javasolta, vagy hát csinálta is meg, az Olimpiai Bizottság ezt ugye nem csinálta meg. Én úgy hiszem, hogy erre a jövőben mindenféleképpen több időt kell majd fordítani. Hogy... Szerintem ezek után fognak is, tehát amilyen nemzetközi botrány lett most ebből, és mindenki ezzel foglalkozik, szerintem muszáj lesz ezek után többet foglalkozni ezekkel. A kétlensárom ebből a szempontból Lucát és Imánét, mert hogy egyébként ők ennek az egésznek az elszenvedői. Ennek a gyűlölködésnek, a mindenki támad mindenkit, és milyen lelki meghatás egyébként ezt végigcsinálni, úgyhogy közben egyébként nekik sportolóként az a cégnél megnyerik az olimpiát, és küzdeniük kell egymással, és közben annyi mocskot kapnak, mert nem tudom, félresikült mondat miatt Lucát is támadták többször. Hát ugye Imánéról meg ne is beszéljünk. Miért nem lehet őket békén hagyni és sportolni, és hagyni ezt a sportot arról szólni, amire egyébként szólna az, hogy nemzetek együtt találkoznak, és megmérkőznek egymással, és versengenek. Ennyi. Pontosan ebben én is azért egyetértek veled, mint mondtam, én továbbra is azért úgy gondolom, hogy erre majd valamit ki kell találni, mert akkor is ez egy nagyon ritka jelenség, akkor is ilyen szempontból unfair a többi sportolóval szemben, Igen. és ezért szeretnék ráfűzni arra, amit mondtál, hogy ennek a szituációnak nincsen nyertese. Nincsen nyertese, ennek csak áldozatai vannak, az összes sportoló, női boxoló, aki ott van, és kikapott vagy éppen megverni majd Imánét, ugyanis őt már azért győzték le többször is, tehát azért nem egy Terminátorról beszélünk, aki elpusztíthatatlan, nem egy T-1000-es modellről van szó, és Imánénak is akárhogy is nézzük, hogy tud ő ebből nyertesként kijönni. Tehát nézzük azt, hogy ha esetleg megnyeri az aranyérmet, akkor úgy vonul majd be sok ember számára az olimpia történetébe, hogy a pasi, aki szétverte a nőket az olimpián, és úgy szerzett aranyérmet. Hogyha esetleg kiesik, akkor talán őrá nézve támadások szempontjából az a jobbik eset, Igen. bár most már mindenféleképpen érmes lesz, de akkor talán nem kap annyi támadást, viszont akkor is meg fogja azt kapni, hogy na, és akkor férfi fizikummal se tudott. Igen, egy nő is megverte, igen, a férfit. Pontosan, pedig hát ugye nem az. És hát ez egy szar helyzet, meg kell, hogy mondjam, és megöli ezt a sportot, megöli magát az olimpiát, és marha jó lenne, hogyha legalább itt tudnánk a politikát valamilyen szinten kívül tartani, de egyszerűen nem lehet, mert nem bírják ki azok az emberek, akik ezt irányítják, hogy ne legyen ebbe beleszólás, és amíg erről beszélünk, addig nem beszélünk másról. Hát elég sok minden nem beszélünk, és most nyilván mi a magyar részre látunk rá jobban, de engem mérhetetlenül felháborít az, hogy mindenki ezen csámcsok, hogy most akkor ő férfie vagy nőe, és mindenféle konteókkal, meg álhírekkel, meg vélt vagy valós szakértelemmel próbálják meg mindenkinek is jobban megszakérteni ezt a témát, de közben megint az van, hogy egyik oldalon nekifeszül a másiknak, megint gyűlölhetjük egymást, megint lehet vitázni, mert a buzilobbista, mert a homofób, transzfób, akárki, miközben ugye nem is transzexuális illetőről van szó, hanem interszexuálisról, bár az én gyanítom, hogy a nagyon-nagyon hangos hőbölgők közül a többség azt tudja, mi az, hogy interszexuális, de ne is menjünk ilyen messzire, nem beszélünk közben Magyarországnak a valós problémáiról. Nem beszélgetünk arról megint, hogy nem tudom én, a magyar kormány gigahitelt vett fel Kínából titkosan már megint, és amiért egyébként a forint árfolyam is egyébként is szar helyzetben volt, de most még tovább gyengélkedik. Ez nyilván nekünk külföldön élőknek majd jó lesz, amikor hazamegyünk eurót elkölteni, de basszus azért nagyon sok ember forintból él Magyarországon, és hát nagyon-nagyon méltatlan körülmények között él Magyarországon. Erről miért nem beszélünk? Miért nem beszélünk arról, hogy az önkormányzatokat már megint kiheréli a magyar kormány, és elveszi a helyi őrzési adókat több településen, de egyébként tervezik talán azt is, hogy minden településen elvegyék, már meg kell ezt is reformálni. Miért nem beszélünk a romokban lévő oktatásról? Miért nem beszélünk a pedagógus hiányról, az elvándorlásról? Miért nem beszélünk arról tényleg, hogy mindenki utálja a másikat, és magyarnak a farkasa? Egyszerűen annyi probléma van, amivel lehetne foglalkozni, és megint basszus, azon beszélünk, hogy ha ő most akkor férfie vagy nő. Nem kibaszott mindegy, ez egyébként a többségünknek. Alapvetőleg teljesen mindegy lenne, és hogyha nem tolta volna ezt föl a média, meg a politika nem fújta volna föl, nem is beszélnénk nagyon róla, hogy mindenki, aki még az is, akinek ez nem szimpatikus helyzet, az is úgy magába ugye lenne, hogy jó van, akkor ez most így van. Pontosan igazad van, és nem csak Magyarországra igaz ez, hanem egyébként az egész világra igen, is. Igen. Mert az egész világon ugyanezt csinálják a politikusok. Nem beszélünk többek között egyébként nem csak azokról, amit te mondtál, ami Magyarországot érinti, hanem mondjuk például a klímavándorlásról sem, hogy mi például azon gondolkodtunk a forgatáspontjáig, hogy tudunk-e itt kint forgatni, mert 5 percenként esik az eső, aztán kisüt a nap, aztán esik az eső. Magyarországon közben 264 fok van nagyjából, igen. és egyre többször jönnek ki a különböző olyan jellegű kutatások, hogy ezennél már csak szarabb lesz. Tehát, hogy Minden évben mondják, igen. pontosan, és érezzük a bőrünkön, tehát, hogy itt nem arról van már szó, hogy most én klímahisztizek, hanem itt arról van szó, meg hogy megsülünk a francba, vagy éppen elázunk minden nap, és ez nem természetes, ez egy extrém dolog. És ezekről sem beszélünk pontosan, és azokról a társadalmi problémákról sem,
amiket te mondtál. Magyarországon a politikusoknak nagyon jól jönnek az ilyen gumicsontok. Abszolút. Elrágódik rajta a nép marha jól, és nem érdekli őket akkor éppen aktuálisan, hogy lehet, hogy holnap nem tudják befizetni a gázszámlát, vagy éppen nincs iparűzési adó, mert ugye megszorítások vannak, de az is sunyiban. Hát igen. A Pakson is szépen elegánsan elvette ugye a magyar kormány az iparüzési adót teljesen, mert hát a geci paksiak most megint az ellenzéki polgármestere szava, megint most 26 év után először. Hát szégyeljék is magukat össze, tényleg. Most megtanulják a magyarok istenét, így van. Megtudják, hogy Szóval hova kell húzni az X-et. Elképesztő, de nagy segítség a családoknak. Így van, gender vitázni lehet, gyűlölködni lehet, innentől kezdve megyünk előre, nem hátra, mi kell ennél több. Pontosan. Ja. Ettől függetlenül én mindenféleképpen szeretném megragadni az alkalmat, hogy gratuláljak a Hámori Lucának, mert végigboxolta Imane ellen a meccset. Látszik a felvételen is, meg látszik a meccsen is, mindegyik meccsen, hogy lényeges fizikai különbség van közöttük, és nagyon sportszerűen nyilatkozott a Luca is, igen. És nem mint hogyha mást tudna tenni, de akkor is ez nekem nagyon szimpatikus volt. És tisztessége egyébként végigboxolta a 3x3 percet, amire sokan nem voltak képesek, úgyhogy tényleg le a kalappal előtte. Pontosan. Nyilván nagyon sajnálom. Nagyon sajnálom. Igen. Remélem, hogy lesz majd még lehetőség egy másik olimpián bizonyítani, és remélem, hogy arra az olimpiára már rendeződnek ezek a kérdések, és eldöntik, vagy csinálnak egy külön kategóriát, vagy valami mást kitalálnak, de valahogy ezt az unfair megoldást ezt mindenféleképpen meg kéne oldani. A másik pedig azt szeretném megmondani, hogy én az Imanét semmilyen szinten nem tudom elítélni, hogyha azért az életrajzát egy kicsit megnézzük, egy Algériába született csajról van szó. Algéria nem éppen a leggazdagabb ország, és ő is egy szegény családból származott, gyerekkorában kenyeret árult az utcán, meg ilyenek. Szóval én meg tudom azt érteni, hogyha amúgy is rengeteg gyűlöletet kapsz az emiatt a helyzet miatt, amiben akaratodon kívül kerültél, mert ez egy születési rendellenesség. Hogyha esetleg látsz egy esélyt az ebből való kitörésre, én szerintem nincs olyan, aki nem próbálná ezt meg. Tehát őt személy szerint semmiféleképpen nem tudom ezért elítélni. Akiket itt el tudok ítélni, azok a hatalmasok, akik megint ebből rohadt nagy felfújt lufit csináltak, és ahogy beszéltük, nem foglalkozunk ezáltal azzal. Mi hagyjuk nekik, hogy ők ebből hatalmas lufit fújjanak fel, és még csámcsong is a gumicsontokon, hát gratulálok. Így van. Igen. Legyünk mindig ilyen negatívak. Ugye történt egy elég jó kis hungarikum az olimpia alatt. Egy kis marketing a magyar hungarikumok palettájára. Mi is volt ez pontosan? Igen, nekem nagyon tetszett ez a hír, ezt mindjárt be is rakjuk nektek, és innen 1000 puszi Fábián Bettinek, ki nagyon izgult amiatt, hogy a szajnában lévő baktériumok majd őt meg fogják fertőzni az úszás közben, és félelme ellenére részt vett a 10 kilométeres maratoni úszáson, és 5. helyet ért el, szóval gratula Betty, és utána, hogy biztosra menjen, Pálesszal leöblítette jó kis magyar az úszást, és még nyilatkozott is, hogy sok vizet nyeltem úszás közben, ezért gyorsan pálinkával le kellett öblítenem. Ugye ezt már ismerjük a Szoboszlai Dominiktól foci óta. Igen. Én megmondom őszintén, hogy persze most fel lehet lázadni, hogy amúgy mi a legalkoholistább nép vagyunk a világon, ez amúgy egyébként igaz, mi is sosem iszunk ki ásványvizet, de valljuk be, hogy néha ez a kultúra része, és szerintem ez egy nagyon jó pofa hungarikum, tényleg. Abszolút, amikor a francia olimpia tényleg nyomokban magyar termékekhez is tartalmazhat, az végig megmosolyogtató az nekünk magyaroknak, főleg, hogyha külföldön élünk. Így van. Meg miért ne? Figyelj! Felkészültél, ott vagy az olimpián, szétedzetted magad, mindent elvontál magadtól, ami élvezet, részt veszel a versenyen, úszol egy jó eredményt, miért ne ihatnál egy felest utána? Egyébként miért kell ezt, hogyha valaki ezt rossz szemmel nézi, rossz szemmel nézi? Én azt mondom, hogy bárki, aki ezt utána csinálja, utána ítélkezzen. Igen. Hogy ő nem iszik felest. Jó, nyilván lehet, hogy vannak másik sportolók, akik ezt esetleg így gondolják, de azt is elhiszem, hogy van azért olyan, aki ezt irigykedve nézte. Bizonyára. Én is hozhattam volna az olaszok egy jó grappát, vagy valami. De örülök, hogy azért ilyen események is vannak, és az érmeket is gyűjtjük, ezt most nem soroljuk fel, mert úgyis mindent elolvastátok az interneten. Igen. Magad is egy gyűlölködünk legalább más témákon, hanem egy kis megmosolyogtató magyar hungarikum. Pontosan, tartsuk meg a hungarikumokat, bárhol is éljünk a világban. Írjátok meg nekünk, hogy ti hogyan próbáljátok megőrizni a magyar kultúrát ott, ahol éltek, és az nem Magyarország. De addig beszéljünk egy kicsit a tudásalapú társadalmakról. A tudásalapú társadalmakról. A G7 egy cikkét hoztam erre a mai beszélgetésünkre, ami a tudásalapú társadalomnak a nem létét vizsgálja, illetve azt vizsgálja, hogy az oktatásra és a kutatásfejlesztésre Magyarország, illetve a szomszédos régióbeli országok mennyit költöttek az elmúlt években. Az látszik az Eurostat felmérésében, amiről a cikk is egyébként ír, hogy 2020-21 óta eléggé csökkenő tendencia figyelhető Magyarországon a kutatásfejlesztés és az oktatásra kiadott pénzmennyiségek tekintetében. A régióban Szlovákia és Lengyelország is elhúzott tőlünk, Csehország már eddig is jóval előttünk volt, hogy még jobban elhúztak,
igazából az egész EU-ban bármilyen meglepő, nagyon a mezőny hátulján szerepelünk, Romániát és Bulgáriát még éppen megelőzzük, szuper, de ezen kívül folyamatosan csökkenő tendenciát mutat a kiadások mértéke, ami azért is egyébként meglepő, mert azt mondta még maga szerintem Orbán Viktor is 2010-ben, hogy a tudásalapú társadalom a legfontosabb, és ezt meg kell valósítani, és egyébként nincsen jövője Magyarországnak. Hát igen, kimondta a lényeget meg 2010-ben. Nincsen jövője így Magyarországnak, mert enélkül, oktatás nélkül, gondolkodó, értelmiségi fiatalok nélkül, hogy a francba lesz Magyarországnak jövője? Majd lesz majd külföldön a sok magyar kiköltözik, aztán majd többi országnak lesz abból jövője, hogy ide jönnek az egyetemisták, például, hogy a múlt héten megnéztük, tanulni, és utána itt is vannak letelepedni, mert hát sokkal jobb esélyekkel indulnak az életben. Szomorú. Kurva szomorú. Kurva szomorú, így van, hogy szépen magyarosan fogalmazzuk ezt meg, és itt nem Finnországról beszélünk, mint finn oktatási modellről, hanem Szlovákiáról, Csehországról, tehát az egykori szovjet blokkba tartozó szomszédos országokról. Minden alkalom, amikor látok egy ilyen hírt, totál elszomorít az, hogy emlékszem, amikor még a 90-es években az ment, hogy Magyarország mekkora előnnyel indul, miután leomlott a vasfüggöny, mert hogy mi már ott azért mentünk a nyugat felé, stb. Ezt nem csak az elmúlt 14 évben, hanem azóta nagyon módszeresen sikerült leépítenünk. Igen. És a tudás alapú társadalom, tehát persze Orbán Viktor nem mondta, hogy milyen tudásra van szükség, és az akugyárakba se kellenek egyetemisták, ez is igaz. Ez így van. Majd a kínai mérnökök megoldják, nekik van jó egyetemük, és nekünk is vannak jó egyetemeink még, de ők is minden évben egyre hátrébb kerülnek a ranglistán, ahogy mi is hátrébb kerülünk, ahogy te is mondtad, és ezzel bebiztosítjuk azt, hogy a jövőnk az kuka. Ugyanis ha megnézzük, folyamatosan fejlődik a technológia, folyamatosan fejlődik a mesterséges intelligencia, és ehhez, hogy ezeket majd kezelni tudjuk, és hogy ezekből bármit tudjunk kihozni, tanult emberek kellenek. Nem szavazógépek, vagy hogyan? Nem szavazógépek, és az a duma is, hogy a tanárnak nincs fizetés, mert EU nem adott. Tehát én a mai napig, megmondom őszintén, ezt valaki magyarázza el nekem, legyen kedves, aki ezt így akceptálja, aki ezt így elfogadja, ezt a szöveget, hogy hogyan lehetséges az, hogy egy ország a saját oktatását kvázi Európai Uniós segélyből kell, hogy finanszírozza. Na várj, egy szuverén ország, vagy önmagát szuverénnek állító ország, Fontos. az EU-ból várja a külföldi befolyás az oktatás rendezésére, miközben ha megnézem mondjuk a médiumokat, vagy bárki, egy civil szervezet, hogyha ő külföldről, zárója Európai Unió, tehát az EU tagállamaként Magyarország határain kívülről bárhonnan. szövetségeseinktől kapott pénzt, ha megpályázod, akkor már külföldi befolyás alatt álló vagy. De hogyha a magyar kormány kuncsorog pénzt onnan, ahova egyébként odaszart már 15-ször, hogy a magyar tanács legyen végig normális fizetése, az teljesen nem, és a szuverén az nagyon fasz, a hazafias patrióta viselkedés. Őszintén szólva a paradoxonoknak a kialakulása a magyar politikában amúgy világszerte nem túl ritka, és itt azért hozzá szeretném azt is tenni, hogy ugye ne csak Magyarországot ekézzük, vannak ahhoz elég sokan, akik azt csinálják. Nyilván mi egy kicsit extrémebben basszuk el, ezt el kell ismerni, de a világon nagyon sok helyen probléma van az oktatással, Németországban is ugyanúgy szakemberhiány van, és tanárhiány van, illetve szerintem a legnagyobb probléma, amit én problémának élek meg, hogy nagyjából majdnem mindegy, hogy melyik országba mész, egy tanóra az egész oktatási modell, ahogy fel van építve, nagyjából 150 éve ugyanúgy néz ki. Hát igen. Egy lexikális tudás átadása történik az iskolákban, az internet korszakában, amikor az információ karnyújtásra van, ehelyett az embereknek azt próbálják megtanítani, hogy azt az információt tárolják le, amit egy gombnyomással el tudnak érni, ahelyett, hogy azt tanítanánk meg nekik, hogy hogyan dolgozzák fel ezt az információt, hogyan tudják kezelni, hogyan tudják megkülönböztetni az álhíreket a valós hírektől, és még ezerféle dolog, vagy hogy hogyan kell azt a rohadt adóbevallást kitölteni, ahelyett, hogy a paralel pipedonnak a baszását kelljen kiszámolni. Érted? Igen, kiváló hasonlat, igen. És ez itt is így van, nekem is mesélte az egyik kollégám, hogy a kislánya a Halon algoritmus tanulta az iskolába 10. osztályba, ez konkrétan a gyökvonásnak az algoritmusa, amit már nem tudom, több évtizede valaki kitalálta a tudományos számológépet, hogy ne kelljen ezzel szenvedni, erre ez igazából be van tiltva, teljesen fölösleges ilyen dolgokat tanulni, írásban gyököt vonni, írja már meg az, aki életében, munkája folyamán írásba gyököt kellett, hogy vonjon. A matematikusok egyébként lehet, hogy erre... Akkor elnézést, aki nem matematikus, ha lehet, és nem matek tanár, Igen. az legyen kedves már nekünk elmondani, hogy amúgy a mindennapi életben meg a munkájában hol használja ő ezt. Főleg, amikor a számításokat és a számítógépek elvégzik a másodpercnek a nagyon-nagyon minimális töltrésze alatt. Pontosan. És nagyon félünk attól, hogy majd egyszerűen a mesterséges intelligencia. Hát nem majd egyszerűen, az már jön, meg már itt van már most, és csak még... Csak ezt még nem még akarjuk tanulunk. elfogadni. Igen. Hát, hogyha tiltakozunk egy világtrendelen, akkor az általában meg szokta állítani a világtrendeket, nem? Ez mindig így volt, hogy ha a jövő Persze. ellen tiltakozunk, akkor nem jön el a jövő, gyerekek. Így van, Ez
így van, abszolút. Ez Ja. teljesen így van. Ahelyett talán lehet inkább úgy kéne hozzáállnunk a dolgokhoz, hogy elfogadjuk azt, hogy a jövő érkezik, és megpróbáljuk megtanulni ezt kezelni, és erre felkészíteni a gyerekeinket is. Alkalmazkodni hozzá. Hűha. Alkalmazkodni, Nagy és szavak esetleg ezek. inkább ilyen szempontból irányítani, most ez egy csúnya kifejezés, de az, hogy karba tesszük a kezünket, meg hátat fordítunk neki, és azt mondjuk, hogy nem, én nem, nekem nem jön a jövő, őszinte leszek, magunkkal fogunk kibaszni, és mindenki. Igen. És tudom, hogy ez egyébként a mindennapi életben baromira fárasztó ezzel még lépést is tartani. Olyanok is, akik érdeklődnek ez iránt, ha mondjuk magamra gondolok, nekem is sokszor nehezemre esik, de már többször elmondtam, hogy vannak olyan dolgok, amiket, hogyha nem fogadunk el, akkor azon a kvázi a túlélésünk múlik. Tehát az, hogy a jövőt mi elfogadjuk, az nem egy olyan kérdés, hogy most én ezt szeretném, vagy nem. A jövő az jön, a változás az jön, ha szeretjük, ha nem. Arra gondolsz, hogy a klímaválság nem kérdezett meg minket, hogy egyébként mi ezt szeretnénk-e, vagy sem? Pontosan. Tehát Például? Igen, Vagy a mesterséges intelligencia technológiai fejlődés nem kérdezi meg? Vagy akár nem tudom én, a migrációs trendek nem kérdezik meg azt, hogy egyébként kedves Magyarország, szeretnétek-e olyan népek vándoroljanak, mert egyébként náluk már 50 fokkal is nem tudnak megélni az elsivatagosodott területeken? Ilyenekre gondolsz például? Például ilyenekre gondolok. Hát igen. Talán jó lenne ezt egy kicsit nyitottabb szívvel és szemmel nézni, és mint mondtam, nem azért, mert nagy nyitott liberálisnak kell lenni, hanem azért, mert ez a saját jövőnk is. Ez meg fog történni, vagy így, vagy úgy. Pontosan. Igen. És talán az olyan következményeket, mint amiről már beszéltünk most is, meg az előbb is, ami a klímaváltozás, jó lenne egy kicsit megfogni. Én megértem azokat, akik azt mondják, hogy engem már nem érdekel, amíg én élek, addig nem lesz ilyen. Önző gondolkodás, mondjuk erre nem tudok mit mondani, aki esetleg nem így látja, meg szeretné, még mondjuk az unokái sem szkafanderbe mászkáljanak majd az utcán, akkor ő talán egy kicsit próbáljon ez ellen agitálni, nem csak otthon személyesen, nem lépjetek fel az olyan hatalmasan környezetszennyező kapitalista, imperialisták ellen, akik igazából csak tönkreteszik a földünket. Csodálatos végszó volt erre. Szerintem is. De a jövőben nincsen végszó, és egyébként saját magunk is átélhetjük azt, hogy a jövő itt van már az ajtóban, és valami a mesterséges intelligenciáról beszélgettünk, és megérkezett a Figure O2 nevezetű robot. Emlékeztek még az iRobot című filmre? Az Will Smith-es film volt, Will igaz? Smith. Én szeretem azt a filmet, szerintem egy... 2003-as? Valami Hát, ilyesmi. hogy ez csak 20 éves Régi, szerintem már van. igen. Na, most itt vannak a robotok, nem pont úgy néznek ki, de már nagyon durva, hogy miket tudnak, és hogy hogyan mozognak, és ez nem egy ilyen fake videó, amit most majd be fogunk nektek játszani, ez a jelenlegi technológia. Itt Nézzünk tartunk, bele. nézzünk bele.
Láthattátok, egyszerűen képesek dolgozni, és ott a videó végén azt is lehetett látni, hogy a BMW gyárban, Németországban dolgozik már a Figure 01 egyik modellje, szereli össze a BMW-ket. Itt megint megjegyezném, hogy jövő érkezik, tehát tudásalapú társadalom, mert nem lesz már szükség sajnos emberekre, akik összeszerelik az autókat. Na de várjál már, Magyarországon akkor mi lesz mégiscsak? Magyarországon azt hinnénk, hogy nem, otthon nem. De megállítjuk egy kerítéssel, mondjuk. Persze, hogy húzunk kerítést a jövőnek, az mindig bejött. Csak hogy a helyzet az, hogy a jövő már Magyarországra is megérkezett, és a következő cikkünkben láthatjátok, hogy nem a Figure 01, hanem egy másik cégnek a robotja már dolgozik a kecskeméti Mercedes gyárban. Hoppá. Bizony. Szóval nagyon gyorsan le leszünk cserélve robotokra, és a filipino vendégmunkások is le lesznek egyébként cserélve robotokra az akugyárakban, mert azért ne feledjük, hogy őket feldugott tölteni, és utána dolgoznak 24 órát. Ment a robotokat. Ezt mindenki döntse el saját maga, Igen. de a robotoknál biztosan úgy van, hogy nem kérnek kenyeret, nem akarnak szabadságra menni, nem lesznek betegek, legfeljebb picit elromlanak, megjön a szerelő 10 perc alatt megjavítja, és így tovább. A robot összeszerelő munkásokra legyen akkor szükség Magyarországon. Majdnem jó ötlet, csak nagy valószínűség a robotokat is majd robotok fogják összeszerelni. Ezért tényleg azt mondom, hogy tanuljatok, mindenki tanuljon, és a robotika és a robotprogramozás felé, ha mentek, akkor nem nagyon tudtok hibázni, meg a mesterséges intelligencia irányában. Ha tetszik, ha nem, ez a helyzet. A jövő itt van, megérkezett, és nem állítja meg a kerítés. De én kipofáztam magam, megállás nélkül besáll a szám. Hát van ez így, ismerlek már jó ideje. Így van. De te is hoztál nekünk valami kis vidám, meg abszurd dolgot, nem? Így van, egy kis magyar siker újra, nem pálinka tasting történt most az olimpián, most nem arról fogunk beszélgetni, hanem egy új magyar kutyafajtát hegyeztek például be Magyarországon, a sinkát, király. És ez ő a 10. kimondtam magyar kutyafajta. Wow, oké. Ja. Azt már pedig én azért jól ismerem magam a kutyákba, de én megmondom őszintén, hogy a másik 9-et nem tudnám felsorolni, talán egy 3-4-et, mint a Puli, meg a Pumi, Igen, meg a kuvasz. magyar vizsla, meg a kuvasz, Igen. és akkor így Na, körülbelül már el is fogyott. Puskáztatunk kicsit, mert egyébként is meg akartam mutatni itt nektek a cikket. Egyébként nem annyira szép kutyáról van szó, és egyébként így a cikk is. Szerintem tök cuki. Nagyon szép a kutya, és tök cuki, meg egy normális méretű kutyáról van legalább szó, nem ilyen kis XS-es kis zsebkutyáról. Igen. De azt írja egyébként a cikk is, hogy a túltenyésztést valószínű pont az fogja megmenteni ezt a kutyafajt, hogy egyébként annyira nem csinos. Hát egy elég robosztus kutyafajtáról van szó, és azért ez, szerintem egy menő kutya. Én örülnék egy ilyen kutyusnak. És itt van Puli, Pumi, Mudi, A Mudi, a Komondor, Komondor, kuvasz, magyaragár, erdélyi kopó, rövid és drótszőrű vizslák, és akkor ezt a sort folytatja a sinka. a Sinka. Sajnos annak nem néztünk utána, engem érdekelne, hogy honnan jött a név. Ez egy jó kérdés, erről a cikk sem szól. Azt lehet tudni róla, hogy egy boxerekből, pitbull terrierekből és német juhászokból tenyésztették ki. Veszélyes. Veszélyes bizony, de egyébként teljesen normális, korrekt kutya, és tökön most már 10. kutyánk is megvan. Ennek én örülök. És a kutyák is örülhetnek, mert ilyen kapcsolódik az abszurditásunk is mindjárt, ugyanis a Dolce és Gabbana nevű, nem annyira névtelen kis startupocska, Kicsoda? a Dolce és Gabbana nevű divat cég, kutyaparfümöt fog piacra dobni. Ez egyébként nem ők az elsők, ezt is megtudtam, tehát vannak már kutyaparfümök. Nem, úr is, jó, oké, le vagyok maradva. Borzasztó. Kurva boomer vagyok. Látod, egyébként én is csak nem tudom, egy órája lettem sokkal okosabb ebben a témában, de léteznek már kutyaparfümök, csak eddig olyan nem történt, hogy nem csak egy no-name pici kis cég fektet be ilyen irányba, Jön hanem egy egy startup. nagy divat cég azt mondja, hogy na már pedig ő most akkor ezt egy új termékiránynak megnyitja, és akkor na, fejlesztünk kutyaparfümöt. Miből állhat egy kutyaparfüm szerinted? Szerintem ugyanabból, mint a többi parfüm, csak egyszerűen nem értem. Miért kutyaparfüm a kutyaparfüm? Tehát, hogy nem értem. Hát itt arról szólt egyébként a történet, hogy a Dolce és Gabbana olasz luxus cégnek az ügyvezetőjének van egy Fefe nevű kutyája. Igen, van egy Fefe nevű kutyája. Nem cuki. Ő egyébként tényleg cuki, abszolút. És ennek a kutyának a nevét használta föl a parfümnészűsítés, és Fefének hívják ezt a kutyaparfümöt, amit a Dolce és Gabbana piacra akar dobni. Jó, megértem. Tehát kutyatulajdonosként meg tudom érteni, hogy valaki szereti a kutyáját, és meg tudom azt is érteni, hogy ha egy ilyen milliárdos emberke vagy, és már nem tudsz, hogy mit csináljál a pénzeddel, akkor kitalálsz valami nagyon extrém dolgot. Fepe marad egy cuki, de ugye a szemében nem azt látom, hogy ő annyira örül ennek a parfümös történetnek. Hát figyelj, nem tudom, macskaszört tennének a parfümbe, akkor lehet, hogy mindjárt sokkal értetlenül kutyus lenne itt a képen, nem?
Igen. De mit tud ez? Tehát ez mitől más egy kutya parfüm, mint az emberi parfüm? Tehát mitől más, hogyha én befújom a kutyát az Axe odorral, és mitől más, hogyha én fefével fújom be? Azon kívül, hogy az árkülönbség lényeges. Valami $100, vagy hiszem 100 euróba kerül egy ilyen üvegecske, szóval annyira nem is olcsó. $100 kerül, 85 font, és 24 karátos arannyal. Baszd meg. 24 karátos arany van a parfüm, és Egyébként tudod, miért jók ezek a hírek egyébként? Mert legalább a végén tudunk az elsők végén mindig kicsit röhögni. ja, az így, igen. Amikor felbaszod magad a sok egyébként magyar és világpolitikai fasságon, meg arról, hogy az emberek hogyan utálják egymást, akkor el tudsz egy kicsit röhögni rajta, hogy úristen, ez a legnagyobb problémája egyes embereknek, hogy hát kéne kutyaparfümöt fejleszteni, dobjuk piacra. Igen. Én Ennyi. bár mondjuk őszinte vagyok, hogy én azért én kínomba szoktam általában röhögni. Tehát Azt nem mondtam, hogy ez egy jó poén volt, igen. apácolázadás, meg az anyatejbank, meg tehát persze, tragikomikus az egész, vagy nem tudom, hogy tudnám legjobban megfogalmazni. Ez is egy olyan, szóval hihetetlen a kontraszt. Ja. Hihetetlen a kontraszt, hogy van valaki, aki $100 vesz a kutyájának parfümöt, amit a kutya biztos kurvára értékel amúgy. Más emberek meg $100 érkeznek egy egész hónapban, arra gondolsz? Családok. És igen. van, hogy még annyiból sem. Igen. És nem mély Afrikáról van szó, szóval nem elég egy Dél-Kelet-Ázsia, de szerintem még Kelet-Magyarországon is vannak olyan területek, ahol nem sokkal többből látja el magát egy család. Igen. Nyilván ez nem a Dolce Gabbana-nak a problémája. Tehát én nem vagyok az a típusú ember, aki azt mondja, hogy a gazdagok oszták szét a vagyonukat. De az értelmesebb dolgokkal foglalkozhatnának, ami kicsit előrébb viszi az emberiséget, és nem tudom, mondjuk akár segít, akár a klímaválság felszámolásában, akár a szegénység felszámolásában, és a többi, és a többi. Például. Pontosan. Azt azért Nem lenne rossz, hogyha hozzátennének ez a dologhoz kicsit többet, mint amit eddig hozzátesznek, és talán nem a kutya parfüm az, ami a legtöbbet hozzáteszi ehhez a változáshoz, ami, mint beszéltük, az ajtóban áll. Igen. A jövő itt van, és a kutyát parfümmel is. Te vennél a kutyádnak ilyet? Tegyük fel, hogy megteheted. Tehát tegyük fel, hogy tök mindegy, hogy nem ha $100, hanem $1000 is kerül. És lenne egy kutyát, te vennél neki parfümöt. Őszintén én már sokszor azt sem értem, amikor olyan baromságokat kitalálnak meg kutyáknak, mindenféle kiegészítőket, ruhákat. Ha nem egy kicsi kutyáról van szó, aki nem tudom, hidegben mondjuk fázik, na azt még megértem. De annyi baromságot kitalálnak azért, hogy a kutyatartókat még jó le tudják húzni anyagilag, én már ezeket sem. Egy vegános kutyatápos cikket kellett volna még idehozni. Ja, igen. De nem csak a kutyatartók, konkrétan van vegános macskatáp is, gyerekek. És nyilván, hogy van. És az a legdurvább az egészben, hogy a kutyák egyébként a vegán kutyatápon el tudnak élni, de a macskának az konkrétan mérgező, mert a macska az szintiszta húsevő. Kutya is az egyébként, de ő azért ugye annyira van háziasítva, hogy jobban fel tudja dolgozni. Szóval, és emberek ezt megveszik. A parfümöt, meg a vegán tápot. Nem a veganizmussal van a probléma, csak különítsük már el az embert meg az állatot. Én tudom, hogy a kutya családtag nekem is az. Igen. De pont ezért én azt szeretném, ami neki jó, és nem a saját statementemet akarom a kutyámon közvetíteni. De nem az a kutyatartás, hogy neked legyen jó? Ja, nem! Ja! Aha, szóval a kutya... Érdekes új szempontokat vetsz itt fel az adásban, Bálint. Hallod, nagyon innovatív vagyok, ma komolyan mondom. Látod, a kutyafodrászat számomra ugyanilyen. Ha arról szól valami, nem tudom, egészségügyi ok miatt, nem tudom én, vagy csak azt, hogy ki kell fésülni a kutyának a szőrét, az rendben van. De amikor nem tudom, a legundorítóbb kutyafrizurákat megcsinálják kutyáknak, és elküldjük őket kutyaszépségversenynek, nem tudom, hát az a kutyának egyébként mekkora kettelés, de most komolyan. Mennyit kiroztuk ezeket az állatokat már, amikor a dobermanoknak a fülét vágták le, meg nem csak a dobermanoknak, más kutyáknak is. Egyébként őszintén megmondom, hogy én is esztetikusabbnak tartok egy doberman állóhegyes fülekkel, mint lógófülekkel, de őszintén szólva ezért soha nem csonkítanék meg egy állatot, mert nekem az szimpatikusabb, hogy a kutyának áll a füle, és egyébként erről nem, igen, a kutyakozmetikusok, a parfüm, az hülye frizurák meg befestik a kutyáknak a szőrét. Igen. Van kutyamasször is egyébként. Mondjuk a kutyamasszört azt csak azért nem ítélem el, mert az tényleg a kutyának jó. Na, azt legalább elhiszem, igen. Tehát az bármilyen vicces is, az szerintem tényleg egy hasznos dolog. Ha valaki szereti a kutyát, vigye el kutyamasszörhöz. Láttam már ilyen videókat, és a kutyák tök ilyen gecsültek. Tehát tökre nyugisan ott el vannak, és tökre élvezik az egészet. Nem úgy, mint sokszor a kutyakozmetikusnál, amikor látod, hogy így be van fogva a nyaka, a lába le van kötve csórikámnak, mert éppen nem élvezi ő azt annyira, ami ott történik. Te voltál meg kozmetikusnál
már életedben? Kutya kozmetikus? Nem, sima kozmetikusnál. Voltam. Mennyire élvezted? Lehet, hogy azért férfiként ez nem teljesen objektív egyébként, de nem azt mondanám, hogy életem legjobb élménye volt. Most azért mondod, mert hogy férfiként az ember kicsit szőrösebb általában? Hát a kutyák azok nem annyira... Ja, várjál, de! Attól függ, biztos van olyan kutyafajta egyébként. Persze, a mesztelen egyiptomi macska, lehet, hogy egyiptomi kutya párja is van. De van az egyébként a kínai kopaszkutya. Kínai kopaszkutya is van. De van egy kis haja a fején. Arra majd mutass nekem egy képet, mert ezt még nem láttam. Igen, meg nektek is. Hát ízlések és pofonok, de van ilyen is. Van ilyen is. Mindenesetre ne vegyetek kutyaparfümöt, mert baromság. Ha csak nem a 24 karátos arany miatt, ami rajta van, mert az valószínűleg a legértékesebb az egész dologban. Ahogy egyébként nagy valószínűséggel szappanos víz van benne. Hát nem, egyébként írják pontosan mi van benne, de ettől függően baromság az egész. Mi legalábbis így gondoljuk, várjuk a pert a Dolce Gabbana-tól. Hajrá! És csinálj egy kis reklámot nekünk legalább. Így van, meg ha már mi nekik reklámot csináltunk. A Dolce Gabbana beperelte a Magyar Vándor, külföldén a Magyarok Egyesülete IFAO-t. Mert citta a kutya parfümöt. Aha, na ebben jó cikk lehetne. Hát azt én nem tudom. De ne legyen belőle semmilyen cikk, szóval légy is jelentsetek fel minket, ne vegyetek kutyaparfümöt, készüljetek fel a jövőre. Nézzetek az olimpiát, és lehetőleg ne álljatok be a gyűlölködő kommentelők közé, hanem olvassatok utána dolgoknak, és csak élvezitek a játékokat, mert egyébként jó dolog az, hogy nemzetek összejönnek és egymással versengenek. Élvezzétek a sportot, pontosan nézzétek azt a csodálatos teljesítményt, amit ott ezek az emberek elétek tárnak, és ezek az emberek mindegyikük legyenek nők vagy férfiak, vagy kettő között, iszonyatosan sok áldozatot hoznak azért, hogy ott lehessenek. Az egész életüket feladják, és majd 40 évesen már az ágyból se fognak tudni kikelni. Hát azért remélem, hogy igen, de biztosan lesz ennek ára, ennek a sportteljesítménynek, igen. Ezt tiszteljük, mert én nagyon tisztelem, mert én a közelében nem fogok lenni soha, és nem is voltam. És hagyjuk meg szerintem a sportot a sportnak, hagyjuk meg a kutyáknak a szőrt, és nem kell neki parfüm. És meg egy nagyon fontos dolog, jövő héten kicsit speciálisabb adással fogunk jelentkezni nektek. Így. Ugyanis hazamegyünk az ős hazába. Így van, a nagy Balatonra, a magyar tengerre. Így van, és meg fogjuk válaszolni azt a kérdést, ami a Balatonon mindenkit érdekel. Tartsatok velünk! Sziasztok! Sziasztok! A Dolce Gabbana most megint nagyot dobott. Kutya parfümöt, micsoda dögös dolog. Pepe a neve, hát nem csodás. Csak fújj egy kicsit és a blöki lesz az aszfalt király. Pepe, illatos csoda. A kutyáknak most ez lesz az új szaga. Pepe, szagolj csak bele. Így már nem csak te leszel trendi, hanem a kutya is vele. Már nem elég a póráz, meg a drága kis kabát. Most már illat is kell, hogy legyen valami extrát. A kutya luxusabb, mint egy kis herceg. Most már minden kutya futtatóban irigykednek. Pepe, illatos csoda. A kutyáknak most ez lesz az új szaga. Pepe, szagolj csak bele. Így már nem csak te leszel trendi,